és megint megállítjuk majd az utcában itt, hogy mi a vélemény erről a fáklyás felvonulásról és a békejelnek tulajdonképpen mi értelme van. Ó, itt áll három idős hölgy. Jó estét kívánok! Jó estét! Miért jöttek, ha megkérdezhetnénk? Ez egy nagyon szép veszprémi demonstráció lesz, ahol a béke és az erőszak ellen demonstrálunk, és mi a Veszprémi Nők Kerekasztal Egyesület tagjai vagyunk, legalább 24 leszünk az Egyesület tagjai közül, remélem mindenki eljön, és kitől vannak önök, ezt meg kivágják? Amúgy az iskola tévének vagyunk, és egy ilyen felmérés, és a médiakörnek csinálnánk egy videót. Hogy nem csak a fiatalokat, Azért megállítottunk már fiatalokat, időseket, mindenök. Az idősebb generáció is, mi egy civil szervezet vagyunk, és független összszervezet, és úgy tartjuk, hogy ez egy nagyon fontos. Ha pedig többet akarnak tudni rólunk, és írni az iskola tévébe, akkor a www.vanaka.hu Jó. a honlapot megnézik, és akkor azon rajta van ez a demonstrációnak is a képe. És honnan értesültek, ha ezt megkérdezhetnénk? Körlevélből értesült. Tehát jött az interneten. És a mi informatikusunk... Akkor ilyen modernek, önök is. Na. Azok persze. Tehát az informatikusunk a levelező listára rátette, és itt vannak. Tehát interneten keresztül. Jó, köszönjük szépen. Köszönjük szépen. További jó